Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a Kapszulás DAO Egberts Omnia kávé. Én értem. Én is, hát ez így van. Mi értjük egymást. Abszolút. Rögtön bele is kezdünk a ma esti műsorba, de előtte feliratkozásra bíztatom a követőimet, vagy rajongóimat, ahogy ezt manapság szokták mondani. Egyébként ez a feliratkozás, hogy mindjárt a legilletékesebbet kérdezem, ennek a feliratkozásnak mi az értelme? Hát az, hogy minél többen lássák a tartalmakat rögtön, amikor fölkerülnek. Hogyha ez most a YouTube... Mert akkor csönget a akkor YouTube? Akkor még legyen kedves Sándor a csöngőt is bekapcsoltatni, ne csak a feliratkozást. Tehát akkor ne csak feliratkozzanak, hanem a csöngőt is kapcsolják be, mert akkor biztosan értesülnek arról, hogy mikor jövünk. Így már jó? De én nem vagyok se feliratkozó, se becsöngőzve Sándornál, egyel pótlom. Tehát amint innen kiléptem... De hogy maga nem? Soha? Nem, hát itt vagyunk már nem tudom, 3-4 hete a új platformon, és maga még nem iratkozott föl hozzánk? De vélhetően nagyon jól mennek a tartalmak, mert nekem úgy jöttek szembe Sándor tartalmai, hogy nem vagyok feliratkozva, tehát vélhetően nagyon nagy a siker. Hát a 2 héttel ezelőtti műsor, a Mester Tamás műsorát egy fél nap alatt, csak a YouTube-on több mint 50 000-en látták, fél nap alatt. A másik platformon, a Facebookon 17 000-en látták, és ez csak egy fél nap. Úgyhogy az tényleg valami iszonyú menő dolog, mondják nekem azok, akik értenek hozzá, én csak ezt így szerényen tudomásul veszem. Sándor, csinálunk valami cirkuszt, és ezt is meg fogják nézni sokan, tehát hogy provokáljon. Szilágyi Jancsi kollégám mondta, hogyha letolnám a nadrágomat, de előtte azt mondanám, hogy holnap valami olyasmit csinálok, amit még nem láttak. Akkor elkezdene gyűlni a nép, és minél inkább haladna a nadrágletolás felé, akkor az egész ország őt nézni. Úgyhogy ilyen alapon nagy a perspektíva. A clickbait az egy fantasztikus, ez a kattintásvadász egy fantasztikus műfaj, csak szerintem rövidtávú politika, és a Sándornak a hitelességével szerintem valahol összevészne félúton. Ez itt a legnehezebb dolog, hogy hol marad a hitelesség, illetve meddig lehet elmenni, hol van az a fal, ahol jó megállni. Ez örök dilemmám. Azt minden esetre mondhatjuk, hogy Kassa Tibi valami olyat árult el, amit eddig még sehol nem mondott el. Őszintén megnyílt. Ja, hogy ilyeneket majd címbe? Vagy ilyen figyelemfelkeltés? Az hát, ha mondok valami olyat, nem? Hát bízunk, ebbe csak bízhatunk, hiszen még az elején vagyunk. Persze, hát ha mondok valami. Tehát akkor már látták, hogy ki ma esti vendégem, de azért legyen hivatalos a meghatározás. Kassa Tibor Roland. Roland is? Azért nem lettem csak valójában Roland, mert nagymamám azt mondta, hogy ezt nem lehet becézni, csak úgy, hogy Roli meg Roló. És akkor, mert amúgy én édesanyám Rolandnak akart nevezni, és így lett csak a harmadik. Tehát Kassa Tibor Roland Szegeden született 1978-ban, 43 éves, középiskolában a Szentesi Horváth Mihály gimnáziumba járt, irodalom-dráma szakra, tehát színész akart lenni, ugye, gondolom? Igen, de aztán rájöttem igazából, hogy a sikert szeretem, nem a színpadot, és akkor Aha. Az érettség után Budapesten a Toldi Mária Musical Studio növendéke volt, ír zenei hangzású együttesét Krisztál néven 1998-ban alakította meg, testvérével Kassa Gáborral és Rajtai Katival. A Krisztált 2002-ben Artisius díjjal tüntették ki, 2005-ben övék volt az egyik legtöbbet játszott sláger is. Melyik volt ez? Szerintem ez vagy a Két utazó volt, vagy a Fújja el a szél. Ezt már lehet, hogy Sándor jobban tudja. Én pont azért kérdezem, mert nem vagy tudom. A Két utazó, vagy a Fújja el a szél. Most Két utazó? Nem? Ez nem az volt? Hát, Jobberet jutott az eszembe, bocsánat. A szöveg stimmelt, most ennyivel is megelégszem. De mutassa már meg, mi ez? Ez a fagyos az éj, hűvít a szél, fut a vízen egy fénylő. De a refrén mondja, onnan fogom. Nyújtsd a kezed, félek, így már. Két világ közt elveszítlek ez majd. Az, igen. A zenekar, hogy mindjárt illusztráljuk is, a zenekar 2010-ben... Náthásan énekeltetett Sándor, ez milyen image építés? Feloszlott, ezt követően Kassa Tibor szólókarrierbe kezdett, melynek eredményeként 2008-ban kiadta első szólólemezét. Pár évvel később televíziós tevékenységvel kezdett, önálló show-ja a Super TV 2-n, Kassa címmel 2013-ban indult, és 60 adás után 2015-ben ért véget, már a Nagy TV 2-n. Ezt követően a Pénzt vagy éveket című tévévetélkedőt vezette, ugyancsak, és még vagy további 8 műsort. Volt sok, hál' Istennek, igen. 2017-ben megházasodott felesége Kassa Darai Andrea, 2018 novemberében megszületett első gyereke Kassa Lora Bella. Ezek szerint akkor Bella most mindjárt 3 éves. Hamarost. És itt a legfrissebb újságcikk a hvg.hu-ról, amely néhány nap jelent meg, és így szól, tulajdonképpen ez figyeltetett fel engem magára. Kassa Tiboréknak finoman szólva eddig sem ment rosszul, de megint kitaláltak valamit. Kozmetikumok online kereskedésébe fog Kassa Tibor énekes és felesége, Kassa Darai Andreának Manker a beceneve, most ezt a nevet kölcsönöztet cégüknek és a kozmetikumoknak, amelyeket forgalmaznak.
Itt le van írva, hogy a Kassa-család otthonosan mozog az internetvilágában, hiszen önnek 1 millió, vagy annál is több követője van a Facebookon, majdnem 600 000 az Instagramon, amivel a magyar influencerek között a 6., felesége pedig már a 450 000 követővel a 11. És akkor itt van még, ami igazán érdekes, hogy a legnagyobb cégük, a Golden Eye, nem egész 150 milliós árbevételen 105 milliós adózott eredményt ért el. Hát fantasztikus. Igaz szívére mondjam, hogy büszke magára, de tényleg érdekel, és azt kérem, hogy ne ilyen álszerénykedésbe menjen át. Most, hogyha ne menjünk át álszerénykedésbe, ugye ezen a cégen futnak a koncertek is, vagy futottak a koncertek is, az egyéb jellegű reklámbevételek, ugye nagyon nagy cégeknek a reklámtanácsadásával és közösségi média, marketing stratégia építésével foglalkozom, tehát nyilván megkérem az árát. Tehát, az Tibor, 105 millió forint, az fantasztikus bevétel egy év alatt. Hát nézd, maga nem úgy értékeli? De abszolút. Csak azt mondom, hogy nyilván ez onnan nézve, hogy ez most az ember egy ilyen nagy összeget lát, akkor azt gondolja, hogy ez valami nagy dolog lehet a háttérben, elmögött rohadt sok munka van. Hát abban szinte biztos vagyok, de azért abban is, hogy ahonnan indult, amit olvastam, hogy milyen, lehet mondani, talán nem sértődik meg a fogalmazásért, szegény sorból indul, 105 millió forint nyereséget elkönyvelni vagy bevételezni, az ember számára már, hogy mondjam, nem lehet fölérni ésszel. Hát talán azért föl lehet érni össze, nyilván fantasztikus, hatalmas pénzről beszélünk, de azzal a dologgal, meg amilyen szinten én foglalkozom, hál' Istennek annak meg lehet kérni az árat. Én azért az elmúlt 8-10 évben olyan mélységig ismertem ki ezt a világot, a közösségi média világot, a közösségi marketing, stratégia, stb. Ilyen építés világot, hogy nyilván én nagyon nagy cégekkel dolgozok, csak stratégiai partnerekkel, nálam nincsenek kicsi kampányok. Tehát de ezek mind magát keresik meg, vagy mi az egymásra találásnak a módja? Hát ez nyilván így kézen közön így át is adnak egymásnak. Tehát, hogyha van egy nagy cég, tehát azért az elmúlt években, most nem akarok cégneveket mondani, mert gondolom, azt nem akarunk, de hogy Magyarország legnagyobb cégé, kezdve a multikkal, a nagyobb privát cégeken át, tehát hogy nekem nagyon komoly partnereim vannak. Nyilván hál' Istennek azért rengeteget koncertezem is, és egyébként a már itt megemlített feleségem által üzemeltetett, vagy feleségemmel közösen üzemeltetett webshop, az is már egyébként az első évben is fantasztikus sikereket tudhat maga mögött. De mit csinál tulajdonképpen? Tehát a nagy cégek miért keresik meg magát? A következő nagy problémával küzdenek szerintem a reklámozók és az influencerek is egyaránt, hogy fogják, és annyi a kampány, hogy kiküldenek egy tégelyt, meg mellé 200 000 forintot. A tégely mondjuk egy kozmetikai termék? Valamilyen tégely, legyen az. És ezt kéne magának reklámozni? És most jelen pillanatban ott tartunk, hogy az történik, hogy kiküldenek egy tégelyt, meg 200 000 forintot, és a 200 000 forint fényében az influencer kihasználja azt a különleges képességet, hogy megemeli a karját, elkészül a fotó, majd leteszi. És benne a tégelyel. És van valami igazság, valami megdicséri a terméket, és nem tudom, vagy a cég által átküldött szöveget felolvassa, vagy beírja, de hogy valójában nem épül stratégia, nem épül föl egy hiteles üzenet, egy samponról beszélgetünk. Problémám van a hajammal. A problémám a hajammal az, hogy van-e valakinek ilyen problémája a hajával? Együtt megtaláljuk a megoldást. Jaj, de jó, megvan a megoldás. És akkor onnantól ez egy hiteles ajánlássá válik a teljesen szemtelen termékemelgetés mellett, ami gyakorlatilag csak annyi indokolja, hogy megjött mellé az utalást. Tehát a termékhez fűz valami személyeset, vagy ha nem is személyeset, de mindenképpen egy történetet. Még ez sem igaz, inkább egy olyan stratégiát, ami ahhoz az adott szolgáltatáshoz, vagy termékhez hitelesen és fenntartható módon illeszkedni fog. Tehát ne csak ennyi legyen a stratégiája egy cégnek, akinek én vagyok a tanácsadója, hogy kiküld egy készpénzt, összeget, kiküld egy terméket, és várja a csodát, hanem próbálunk fölépíteni valamit, ami egy folyamatként működik, és egy folyamatként, stratégiaként szépen termőre válik. És ezt az élet hozta így, magyarán tehát, hogy ön magától ezt kitalálta, mert ide vonatkozó képzettsége ugye nincsen. Tehát az életrajzában sem szerepelt semmi, hogy mondjuk maga, nem tudom, marketing szakember, vagy tanult szakember lenne. Nincs, hát ezek olyan tapasztalatok, amit a saját káromon kísérletezgettem ki az elmúlt években. Hány éve kezdett ebbe bele? Én meglehetősen későn kezdtem el Facebookozni, sőt nem is akartam egyébként oldalt üzemeltetni, hanem az adminom, aki a weboldalamat csinálta, ő parancsolt rám, hogy már 4000-en vannak egy általa létrehozott rajongói oldalon, amiért marhára haragudtam egyébként. Ezt olvastam. Akkor kezdődött a netes karrierem, amikor egy kollégám csinált egy rajongói oldalt nekem. Erről azt írja, az első posztom egy fotó volt, amin medencéből könyököltem ki. Egyik kezemben egy dinnye, a másikban egy ital, és azt látom, hogy percenként több százan lájkolják.
Később, amikor már mindenki tudta, hogy jön ki, hazánk egyik legismertebb, legsokoldalúbb embere, és már eljutott a livestreamig, megint öntitézem, csak leülsz, szembefordítod a kamerát, és hajrá, öcsi, egyik éjjel horror live-ot tartottam, azzal szórakoztam, hogy váratlanul felkapcsoltam a villanyt, és beleordítottam a kamerába, 20 000-en néztek élőben. Igen, akkor még újdonság volt a live. Tehát a live ez hány éve volt? Mikor volt ez? Fú, hát még szadán laktunk, hát ez egy ilyen, nem tudom, 7-8 éve lehetett. Tehát amikor a live... akkor nem is olyan nagyon régen. Hát, amikor bejött a live, az a baj, most nem akarok butaságot mondani, és majd visszakereshető lesz, most ostobaságot mondtam, de amikor bejött a live, akkor én az első között nyomtam meg. Az első live az arról szólt, hogy kérdezgettem a követőket, hogy mondják el, mit látnak. Tehát az egész annyira engem új az volt. érdekelne, hogy egyrészt az a felismerés, amikor rájön, hogy ebben magára talál, és érdekelne az a fejlődés történet, ami ezt a kettőt összeköti, tehát a medencéből kikönyöklős dinnyésképet, és ezt a beleordítósat. A medencéből kikönyöklős dinnyésképnek az volt a sztoria, hogy rám parancsoltak, hogy tegyek ki valamit. Kitettem ezt a medencéből kikönyöklős dinnyés képet. Ezt önre parancsoltak, hát ezt nem... Az admin, hogy ez nem szép dolog, kollégája. Hogy ott már várnak az emberek, és ő ott ilyen lopott képeket posztolgat, és úgy kommunikál, mint... De ő adta az ötletet is, hogy maga is van a Facebookon? Hogy az privát profilom volt, én azt hittem, hogy az elég. Ja, hogy ez egyszerű privát profil. Igen, tehát én úgy indultam, ahogy most valaki, aki nagyon nem ért hozzá, volt egy privát profilom, minek nekem 2. És kiraktam ezt a bizonyos dinnyés képet, és azt láttam, hogy így bepörög a számláló, és azt mondtam, hogy epikus siker, így akarok élni. Ez az élet. Tehát én megláttam, amikor megjött a siker, 100-ával a lájkok. És akkor ez körülbelül ennyibe is maradt, és elkezdtem ezzel nyilván bóckodni, de ez csak önszórakoztatás volt. És ahol kapcsolódik egyébként a dolog a médiához, és hogy miért vált ez komolyabbra, hogy pont akkor lett vége ennek a kaszasós időszaknak, és egyszerre lett vége az én morning show-s vendégszereplésemnek is, Sebestyén Balázsék mellett. Már hogy a mellett. TV2-ben meg a akkori reggeli legnépszerűbb rádiós műsor van. Így van, tehát azt éreztem, hogy körülbelül úgy elfogyott körülöttem a levegő, és azt éreztem, hogy olyan nagyon őszintén és mélyen szomorú voltam attól a helyzettől, amiben találtam magam, hogy nem láttam igazából a továbblépés útját a Mert az ön meghatározása szerint hol lett volna hely, és ahhoz képest honnan ejtették ki? Nem, azt sem tudom, hogy kiejtettek-e. Hanem csak annyi történt, hogy éppen lezárult egy műsor, amivel foglalkoztam, és új alternatívák meg abszolút nem látszottak, de még távolról sem. És van akkor a rádiótól is elköszöntem, vagy attól a vendégszerepléstől, és azt éreztem, hogy egy ilyen légüres térben találtam magam, és akkor kezdtem el nézni, hogy mi van, ha ez a Facebook valami többre is jó. Gyakorlatilag én mentem, házaltam, akkor is mutattam cégeknek, hogy nézzétek, milyen elérések vannak, és egyszerűen ott ültem nagyon komoly multik, nagyon komoly vezetőivel, ráadásul jó személyes nexussal is, és figyelj, és azt mondta, hogy nem akar szembe menni a saját marketing osztályával, ebből nem lesz együttműködés, mert ezt nem tartják. De mi adta az önbizalmat magának? Vagy eleve egy ilyen alkat? Tehát, hogy be tudod kopogtatni cégekhez, itt vagyok, az, ha Tibi, nézzétek meg, mennyien lájkolnak vagy követnek, valamilyen reklámot bízzatok rám. Nem volt nekem nagyon más választásom, Sándor. Tehát amikor az élethelyzet volt, hogy engem... elmehetett volna mondjuk, nem tudom én, tanulni, elmehetett volna valahol máshová dolgozni. Miért éppen ez volt az út? Alapvetően ebben nagyon jól éreztem magam. Tehát én azt éreztem, hogy ez valami olyan dolog, amelyen én lubickolok. Nagyon jól megértettem, és egyébként itt szerintem egy fontos dolog leszögezni azt, hogy mi volt az én sikeremnek a Facebookon a kulcsa, és ez szerintem csöppet sem zseniális egyébként, mert én nem találtam ki semmi forradalmian újat, hanem én egyszerűen abban vagyok nagyon jó, hogy nagyon jól értek meg folyamatokat. És ezt is szépen fölboncoltam. Tehát egy termék eladásának a folyamatát? Egy termék eladásának a folyamatát legyek a termék akár én. Mit mondana, ha ez voltam, ez lettem alapon kellene jellemezni önmagát? Én egy álmodozó fiú voltam, aki beültem Szeged legmenőbb kávézójába, és láttam a pincéreken, egyszerűen megszületett bennem az érzés, hogy ez nagyon rossz, hogy csak bejött, és kijött be senki. Magyarul, hogy voltam, nem számított? Igen, és ezt én tudatosan nagyon-nagyon utáltam ezt az érzést. Magyarul akart mindenáron valaki lenni? Nagyon. Tehát én kamaszként is, ez egy olyan erős motiváció volt bennem, hogy valahogy nyomot akarok hagyni a világban, lehet, hogy sokan nevetnek rajta, hogy nem tudom, milyen nyomot hagyok, de valamilyen nyomot hagyok, ilyen nyomot tudok hagyni, és ez egy iszonyatosan erős mozgatórugó volt arra, hogy kitörjek ebből a szegénységből is, a nélkülözésből, a semmiből is, tehát én azért egy sportáskával jöttem föl Pestre, meg nem tudom, pár ezer forinttal. Tehát, hogy én nem voltam így megkínálva, hogy menjél fiam, itt egy lakás, itt egy kocsi, itt van ennyi kezdőtőke, tehát, hogy én
Itt szépen egyedül. Őszintén érdekel, és nem ironizálok. Miért nem a tanulás felé vette az irányt? Tehát miért nem akart valamit megtanulni nagyon, és akkor abból vagy azon az alapon valakivé válni? Nekem a zene volt ugye a belépő ebben. És hogy a zenei tanulmányokat miért nem folytattam, vagy miért nem voltak komolyabb zenei tanulmányaim, ez részben szerencsétlenség is volt, meg részben lustaság is, részben pedig egyébként az a fajta lustaság, amiből pontosan tudtam, hogy a tehetségem kihúz. Tehát, hogy nem kellett olyan dolgokat megtanulni, mert ösztönösen olyan dolgokra ráéreztem. 19 évesen országos táncdalfesztivál nyertes dalt írtam, úgyhogy nem tudtam volna elmondani. Ez melyik volt? Ez a Fiú felejt című dal volt, Miklós Tiborral, Nyugodjon békébe írtuk a dalt, az országos... Mutasson egy kicsit, csak én szeretem ezeket felidézni, hogy emlékszem, mert ha emlékszem, akkor az valóban nem húzd be még egyszer. Ez egy fesztivál dal volt. Eljutott hozzám is a fesztivál, vagy nem? Az egy szűk körű volt? Nem, hát az Magyar TV közvetített. Ez egy Magyar TV-nek volt a táncdalfesztiválja. Mezőfű Gabriella énekelt, és Malek Miklós vezényelt a zenekart, és 19 évesen annak a fesztivál nyertes dalát én írtam. Úgy még egyszer mondom, hogy egyébként a dalban szereplő akkordok nevét nem tudtam volna elmondani, hanem ösztönösen, tehát ösztönös szerző. Ez sok fiúnak, sok tinédzsernek, vagy sok kamasznak a sajátossága, hogy zenéket írogat, elhiszi magáról, hogy egyébként az jó, vagy jól hangzik, vagy szeretik az emberek, de igazi bizonyosságot ez a fesztivál adott például arra, hogy ön jó zeneszerző, kiváló zeneszerző? Ez is. Tehát, hogy nyilván egy óriási büszkeség volt, meg hát akkor már egy olyan közegben voltam a Toldi Mária Musical Stúdióban, ami azért ja, igen, a tanulás... Az is volt. Igen, tehát azért nyilván én ebbe az irányba tudtam menni, hiszen mondjuk ahhoz, hogy mondjuk zongorával komolyabban foglalkozzak, ahhoz már fiatalon olyan előképzettség kellett volna, ami nekem egyszerűen gyerekkorom miatt nem adatott. Családi háttér nem így van, adatott tehát hogy én azt mondjuk, hogy egy komoly zenei zongorista tanulmányokat tudja folytatni, az már olyan előképzettség kellettek volna, hogy én nem fértem volna be. De valamilyen belső hang vagy sugallat mondott önne, hogy mindenáron a zenei pályán keresse önmagát? Hát ezt tudja az ember. Tehát van egy ilyen vezető szála szerintem az ember életének, ezt most bárminek hívhatjuk. Én ezt mindig tudtam, hogy nekem a legfontosabb az életemben a zene. Mivel gyerekkoromban a szegénység ez nekem egy nagyon meghatározó élmény volt, én nagyon-nagyon láttam azt a Krisztál pályafutásában, hogy ez a pályafutás ez nem lineáris. Hogy ebben bármikor benne van, hogy egyszer csak kifogy a szél a vitorlából, és vége van. És akkor újra min van? Na de ezért mondom azt, hogy valószínűleg, hogyha az ember ezt elég idős korában belátja, magyarul tehát fiatalon képes belátni, akkor csinál egy B-tervet is arra, hogy ez a zene kifut. Igen, de hát ehhez mondjuk csak egy iskola vezet, vagy más is tud ide vezetni? Nem, én azt gondolom, hogy rengeteg rátermettség, szorgalom, meg alázat és újra szorgalom. Az iskolától miért zárkózik ennyire? Most már harmadszor hozom szóba, és kifejezetten úgy érzem, hogy lesöpri. Hogy miért nem lelkesedek azért, hogy tanulhassak. Nem szerettem soha különösebben ezt az iskolai közeget. Tehát ez engem mérgezett ölt. Én, hogyha arra volt jó nekem egyébként a középiskolás évek, és én nem bátorítok senkit arra, hogy ne tanuljon, de nekem speciál csak annyira volt jó, hogy egy teret adott nekem arra, hogy kitaláljam, hogy mi legyen. De igazándiból engem nem tudott ez a közeg soha. A tudásért önmagában véve soha nem volt, vagy a tudással kapcsolatban semmilyen hiányérzete? A megszerzett tudásról, hogyha az általános műveltségről beszélünk, valószínűleg nem én lennék a legjobb kvíz játékos, akit a föld a hátán hordott, de egyébként azt gondolom, hogy józan paraszti észből, meg abból a fajta logikából, ahogy az élet valójában fölteszi a kérdéseket, abból szerintem nincs hiány. Uh-huh. Na most akkor egy újabb csapás irányt véve... Azt mondom, hogy újabb csapást kapok. Újabb csapás. Engem érdekel minden, ami maga, tehát azért hívtam ide, mert sok tekintetben nekem megfejtetlen. Azt mondja egy interjúban, hogy pontosan tudom, mit csináltam, miért követnek engem 1 millióan. Mit csinált? Tehát ez hogy foglalná össze? Nekem volt autós gyártott riportműsorom, volt főzős Facebook live-om, robotkamerákkal, volt ugyanígy több kamerából, úgyhogy hogy ismert házaspárokat hívtam meg, és a jacuzziból volt livestream, és lehetett kérdezni. Tehát nagyon-nagyon sokfajta dolgot csináltam, például erre is nyilván nagyon büszke vagyok, hogy Luis Fonsi, aki a Despacito című nagy sikerű dalnak az előadója, az amikor megjött Magyarországra, akkor minden tévészereplését lemondta, és egyedül a velem való autós interjút hagyta bent. Megmondták azt is, hogy milyen autóval kell menjek érte, egyébként egy fegyveres testőr. Nem azért, mert ismerte, hanem mert látta a követők számát. Az ügynökség, aki őt hozta ide, ő bekínált neki felületeket, és azt mondta, hogy mindent lemond, a netes fiú maradhat.
Csak én megmondom őszintén, hogy mostanra ebben kevésbé találom már az újat. Tehát én most keresem azt megint, hogy mi lehet az az oldalág, ami újra engem... Ami nyitánja valamilyen új műfajnak? Tehát, hogy ezt, amit most mi csinálunk, ezt nagyon sokan csinálják. Nem olyan minőségben, hogy a Sándor kérdez, nem olyan minőségben, hogy ezt a Sándor megteremtette ezt a milliót, de ilyen beszélgetések, bloggerek, különböző tematikus vloggerek, iszonyatosan sok van. Magában jól látom, hogy van egy ilyen csillapíthatatlan közlésvágy? Vagy valamilyen féle? Inkább azt mondanám, hogy egy ilyen csillapíthatatlan, ilyen előremenés vágy. Tehát, hogy, és az előbb nem fejeztük be ezt, hogy nekem egy nagyon erős félelmem volt egész életemben, hogyha nem vagyok mozgásban, akkor a baj utolér. Milyen baj? Legyen az, nem, tehát nyilván ilyen szempontból a szegénység egy nagy mozgatórugó volt, de hogy menni kell előre, mert hogyha nem megy az ember előre, akkor mások jobbak, többek lesznek nálad. De amikor megszámolja a millióit, sőt a 10 millióit, akkor azért mégiscsak egyfajta megnyugvással töltheti el. Nem. Nem? Attól fél, hogy elfogy? Nem ettől félek, meg nem is ez adja a nyugalmat. Az adja a nyugalmat, hogyha tudom, hogy elég munkát teszek a napjaimba ahhoz, hogy ezt az életet, amit élek, vagy ezt a nem tudom, gőzhengert, ezt mozgásban tartsam, és fejlődjek, és jobb legyek, és mindig mást tanuljak, új dolgokat tanuljak, meg új dolgokban fejlesszem magamat, mindig egy picit előtte lenni a piacnak, mindig egy picit többet tudni másoknál, így például egyébként akár azt is tudni, hogy mi az, amikor egy picit a háttérbe kell húzódni, és hagyni, hogy a többiek kiüssék magukat. Én azt gondolom, most egy olyan időszak... Most ezt az időszakot éli? Én azt gondolom, hogy most egy olyan időszak van, amikor mindenki látszik, és ettől senki sem látszik. Egy ilyen nagyon furcsa, óriási zaj van, iszonyatos indulatok, gyakorlatilag egy tál almán képesek az emberek. Ezt most társadalmi szinten mondja, vagy egyfajta műfajra értelmezi? Társadalmi szinten is mondom, és a közösségi média szintén pedig kiváltképpen. Tehát, hogy a közösségi médiának ez a fajta következmény nélküli világa, ez pokoli hatással volt az embereknek az elméjére. Miért ebben ön is azért részes volt, nem, hogy ez így alakult? Nem gondolom, hogy... Nem, hogy abban, hogy nem. Szerintem ilyen szempontból egyébként az, hogy a Facebook a nagy követőbázissal rendelkező, ilyen értelemben felelős influencereknek az elérését lecsökkentette, és csinált egy ilyen utolsók előrefúst, és a kis oldalak mennek előre, vagy akár egy privát oldal is elérhet milliós nézettséget. Szerintem ezzel azt is kivette, hogy esetleg egy influencer azt mondhassa, mint hogy ezt én tettem is, hogyha mondjuk elindult nagyon az obszcenitás, elindult egymás támadás, elindult nem tudom micsoda, hogy volt súlya annak, hogy egy influencer azt mondta, hogy ez itt nem. És ezeket a fékeket egy picikét kiszedte egyébként például a Facebook ebből a rendszerből, és most mindenki szélnek van eresztve, és egy ilyen új vadnyugat lett. És nekem abszolút nem tetszik, amit látok. És teljesen tudatosan léptem egyet hátra, teljesen tudatosan vontam egy picit kijebb ebből a családomat, teljesen tudatosan... Hát ahhoz képest, hogy a felesége most indít egy oldalt. Úgy értem, hogy a családom védtelen részét, tehát hogy teljesen tudatosan... Ja, hogy a 3 éves kislány hogy nem véletlenül nem mutatjuk, tehát hogy nem véletlenül léptünk hátrébb. Az, hogy mi mutatunk dolgokat, az így van, tehát mi látszunk. De nyilván az ember annyit mutat, amit mutatni szeretné, és azzal a funkcióval, hogy mutatni szeretné. Tehát azokat az intimitásokat, amit mondjuk 5-6-7 évvel ezelőtt simán megmutattam volna, azt ma már nem mutatnám meg. De nincs önben ez a, úgy mondtam az előbb, nincs önben ez a csillapíthatatlan közlésvágy, sőt ez a kicsit ilyen, lehet, hogy kinőtte már ezt is, azt mondja, ez a magamutogatási az vágy. Van. Mert nekem egy kicsit mindig ez volt az érzésem, hogy maga úgy cselekszik, úgy van elől, hogy leginkább persze Bagoly mondja verébnek, hogy nagyfejű, de és ez most mindenfajta értelemben is igaz, szó szerint is, meg átvitt értelemben. Az előbb is fáj, de most már különösképpen. Szóval, hogy valamiért a 40-en túli időszakára is nagyon magát akarja, és mindenáron magát akarta legalábbis egy korszakon át előre tolni. És így akkor látja? se vette észre, igen, én ezt így látom, és akkor se vette észre, ez már sok volt. Tehát például én néztem tévéműsorokban, nem annyira a kaszasóban, mint inkább az azt követő műsorban, és abban azért azt láttam, hogy hát bizonyos szempontból maga sok. És hogy elmondta valaki magának, hogy mikor lenne a kevesebb több? Abszolút, sőt, ezen én igyekszem is. Tehát, hogy én rengeteg olyan szereplésemet néztem vissza, Sándor, amiben azt éreztem, hogy iszonyú, amit látok. Már hogy önmagával otthon kapcsolatban? Aha. Uh-huh. Tehát én nézem, és azt mondtam, hogy Istenem, ne. És ott jónak tűnt.
Tehát amikor ott voltam a helyzetben, ott voltam egy szituációban, akkor azt éreztem, hogy ez a hőfok jó. És volt magának mondjuk kontrollja? Nyilván. Az önkontrollon kívül természetesen. Abszolút, de ilyen szempontból a feleségem egyébként egy nagyon-nagyon őszinte kontroll nekem. Tehát, hogy ő tényleg... Ő még fiatal, meg tapasztalatlan, nem? Hát hány év? Nagyon fiatal a felesége. 28 éves, hát Afrikában már nagymama lenne. Na jó, hát most beszélünk Közép-Kelet-Európában. Én nem becsülöm le, csak azt mondom, hogy túl fiatal. Nagyon okos. Annak ellenére elfogadom, ezt elhiszem. De tény, amit a Sándor mond, és ezt én is érzékeltem, és rengeteg élethelyzetben ott jónak tűnik. És nagyon, nagyon furcsa az, hogy az ember kilép, egy nap múlva megnéz, és azt mondja, hogy így nézhetetlen. Szerintem egyébként ezt a kor ezt szépen redukálja ezeket a túlmozgásokat, nevezzük túlmozgásnak, amikor az ember sokkal többet tesz bele, mint ami kell, és ettől ilyen ledobja a képernyő. Én azt gondolom, hogy most már egy fogyaszthatóbb énem van. Szülőként is akár teljesen más perspektívában látom a világot, és én is másképp működöm, de lehet, hogy én egész életemben sok leszek, akkor meg én ilyen voltam. Tehát, hogy ez benne van. Mit gondol azokról, akiknek az ABC tulajdonképpen ebből a két betűből áll, hogy én? Szerintem mindenki alapvetően egy énbe van bezárva. Én azt gondolom, hogy azzal nincsen baj, és szerintem mindenki azért a saját létezésében önmagát helyezi előtérbe, szerint egészen addig, amíg nem szülőként, mert egészen biztosan nem, de én mindig azt csináltam, ami önazonos volt. Tehát, hogy én mindig azt mondtam, amit én abban a szituációban, vagy azon a szinten, ahol éppen tartottam, mondani tudtam. Tehát, hogy ebben nem volt semmi tudatos dolog. Én ezt a bohóc sapkát ilyen értelemben önszántamból vettem föl. De ezt mondja, és pontosan tudom, hogy csak egy bohócnak tartanak, de nem tudják, hogy a csörgősipkát önszántamból céllal vettem föl, nem mások rakták a fejemre. Tehát akkor azt mondja, hogy abban a korszakában csak ugyan egy bohóc volt? Tehát nyilván az ember, nekem nagyon fontos volt mindig a szórakoztatás. Én nagyon-nagyon szerettem bármilyen társaságnak középpontjában lenni, szerettem, hogy az emberek körülöttem nevetnek, szerettem mindig szórakoztatni, de hogy ebben nem volt egy ilyen megrendezett valami. Tehát én ilyen voltam. Tehát a dalaimról is ezt mondtam, hogy lehet, hogy azok a dalok, amik nem tudom, 20 évvel ezelőtt írtam, azok a mai fejjel sutákra, lehet, hogy akkor is suták voltak, én ilyen dalt tudtam írni. Tehát én most ezért nem fog homokot szórni a fejemre. Én önazonos voltam akkor is, most is önazonos vagyok, és vállalom minden korszakomnak a saját csutaságát. Ez én vagyok. Ez idő szerint mi az, ami meghatározza a mindennapjait? Tehát mi az, amivel most foglalkozik? Család. Család? Ennyire központi kérdés lett az egy gyerek, mióta megszületett? Abszolút. Hát nagyon nehezen is jött össze a baba, és egy fantasztikus párost alkotunk egyébként a feleségemet, tehát nagyon-nagyon szerettünk volna, és nekem minden prioritást teljes egészében átrendezett az életemben, és abszolút a gyerek a középpont, és a gyerek köré szerveződött minden. Tehát tudatos apa? Nagyon. Tehát tudatosan neveli a gyereket, vagy az ösztöneire hallgat inkább? Mind a kettő megvan. Próbálom nem túlagyalni egyébként, mert nyilván az ember gondolkodik, hogy akkor miből mennyit, mit kell megadjak, hol kell szigorúnak lennem, hol kell megengedőnek lennem. Az, hogy ő például, hogy most mindig van otthon jó étel, az nem tudom, az most jó-e, hogy ezt látja, mert hogy bennem mondjuk a nélkülözés bár nagyon nagy töréseket hozott. Annyiszor mondta, ennyire sokat nélkülözött gyerekkorában? Hát igen. Igen. De milyen családból jön maga, hogy nem feltétlenül ez, hanem nagyon korán elváltak a szüleim, rengeteg bizonytalansági érzés, a biztonságnak ilyenfajta hiánya. De szeretet hiányból adódott, vagy inkább materiális, tehát anyagi hiányból? Mind a kettő. A biztonság hiánya. A biztonság hiánya, a jövőkép hiánya, az, hogy mit hoz a holnap. Mi az, hogy a jövőkép hiánya gyerekkorban? Hát az, hogy mit hoz a holnap. Hogy holnap mi lesz. Hogy holnap most itt lakunk, holnap már nem itt lakunk. Ennyire bizonytalan volt minden önök körül? Tehát édesanyám próbált nyilván mindent megadni nekünk, és ő próbált helytállni, de nyilván egyedülálló édesanyjaként nagyon nehéz volt. Sok műszakban, sok munkában, mindenben, tehát próbált minket nagyon becsületben nevelni, de nagyon-nagyon sok volt a nélkülözés, és A bérletre, tehát volt, hogy olyan... Tehát nem jutott önálló lakásra sem? Nem. Uh-huh. Tehát, hogy nekünk, amikor már tanácsi lakásban laktunk, ilyen kiutalt lakásban, akkor mi már, tehát az már jó, az ott már egy stabilitás volt. És akkor hogy tekint édesanyja mai önmagára, már hogy önre? Tehát, hogy ilyen anyagi körülmények közé jutott? Szerintem az anyagi körülményeket egy picikét ilyen értelemben kivehetjük ebből, mert... Hát azért az, hogy semmi bizonytalanság nincs az életében, az épp elég, hogy mondjam, alapot jelent ahhoz, hogy az ember tudja, hogy mit ért el? Sándor, hogyha az ember eleget lát, akkor pontosan tudja, hogy igazából kuporgathat bármit, az egy
pillantás alatt elveti tőle az élet. Szerintem maga nem ilyen. Nem ilyen, aki kockára teszi ilyen gyerekkor után az anyagi biztonságát. Szerintem maga megfontol minden fillért, vagy ez forintot. így van. Ez így van. De azt mondom, talán inkább nem, nyilván erre is büszke, hogy anyagilag is sikeresek vagyunk, de alapvetően nem gondolom, hogy egyébként tehát egy közepes vállalkozó egyébként sok területen felmutat egyébként egy ilyen évet, tehát mielőtt most piedesztára emelnénk, nem tudom, egy 100 milliós eredményű évet, azt gondolom, hogy rengeteg területen, rengeteg vállalkozó fel tud mutatni egyébként ilyen évet, aki sikeres. Az édesanyám szerintem abban a tekintetben nagyon büszke ránk, amit elértünk, és amilyen testvérek maradtunk egyébként. Ugye van egy bátyám, aki 1 évvel idősebb nálam, és van egy hugunk, aki édesanyám második házasságából született, és mi egy nagyon-nagyon összetartó hármast képviselünk, tehát köztünk például a mai napig nem létezik az enyém tiéd fogalma. Tehát ha beszélgetünk ennek a cégnek az eredményéről, ez se csak az enyém, tehát a bátyám ugyanúgy rendelkezik fölötte, a húgom is ugyanúgy rendelkezik. Függetlenül attól, hogy beletettek-e valamit, vagy sem? Nincsen. Tehát az enyém tiéd fogalma. Tehát a számlája fölött rendelkezik a bátyja vagy a húga? Ez a pénz tehát nem érdekel. Tehát a család ebben összetart mindenben. Tehát az, nem tudom jobban mondani, hogy nem létezik az enyém tiéd fogalma. És szerintem ez nagyon fontos. Szerintem édesanyám erre a legbüszkébb, hogy ilyen testvérek lettünk, és ilyen összhang, és ilyen összetartás van közöttünk. Nagyon-nagyon mivel magyarázza maga? Hogy ilyen összetartás van? A nélkülözés. Tehát azt gondolom, hogyha 3 emeleten, egy luxus ingatlan 3 emeletén nő föl 3 gyerek, az soha nem fogja tudni, hogy mi az, amikor nem tudom, hideg van, és akkor most nem tudom, a deszken, a búbos kemencébe hogy kéne úgy befűteni, hogy ne fázzunk, mert tegnap éppen nem tudom, megrepett és dől belőle a füst. Vagy nem tudja, hogy milyen az, amikor a disznó kidöntötte a disznó oldalát, és akkor ott 2, nem tudom, 8 éves gyerek, vagy nem tudom, próbál, vagy nem tudom, biciklizni, hogy valaki menjen el a tehenészetbe anyához, hogy kidőlt a disznó oldala, és akkor addig a másik tartja a frontot, és közben félünk, mert vihar van, és akkor most hogyan világítsunk zseblámpával, hogy együtt, hogy ne féljünk. Tehát, ezek mind valós történetek, ugye? Tehát képkockák, de azt mondom, hogy ez akkor nyilván egy nagy trauma, meg ez gyerekként, ezek mondom, mind hozzák az emberben ezt a rengeteg félelmet és bizonytalanságérzést, viszont felnőttként meg olyan összetartó család vagyunk, hogy nem lehet megbontani. És az édesanyjuknak, vagy az édesanyjának tudta kompenzálni mindazt, amit önök értett? Én nagyon remélem, hogy jó gyerekek vagyunk, tehát hogy tényleg mindent megteszünk. Tehát én tényleg azt gondolom, hogy édesanyám például rengeteg egészségügyi problémával küzd. Én azt gondolom, hogy ha nem mi vagyunk a gyerekei, már nem élne. Tehát, hogy iszonyatos 56-os születésű. Hát akkor még fiatal. 64-5 éves. Igen, komoly cukor, komoly vér, tehát az egész családban ezek a problémák megvoltak, és nagyon-nagyon sok olyan szituáció volt, amikor tényleg pont ez az összetartással tudtuk édesanyámat a haláltorkából így mindig elrántani. Apjáról nem szeret beszélni? Nagyon fiatalok voltunk, amikor elváltak a szüleink, és emiatt igazából nem is alakult ki kötődés, édesapám nagyon sokáig külföldön élt. Tehát, hogy ilyen de van kapcsolata ma vele? Van kapcsolat, tehát hogy jó, tehát ha beszélünk, akkor teljesen jó a nexus, de nem véletlen az édesanyám az, akit ilyen közeli, meg igazán szoros szülői kapcsolatként megéltünk. Az apjától soha nem kért magyarázatot arra, hogy cserben hagyta magukat? Ezt azt gondolom, hogy nem kell számon kérni, mert az ember tudja, hogy ilyen forgatókönyv lehet. De soha nem is beszélték meg az apjával ezt? Erről így most, hogy most miért tetted ezt velünk? Tehát ezt nem dramatizálta, meg ilyen nem maradt bennem. Meg azért nem is beszélek erről sokat, mert édesanyám viszont ezt fantasztikus példát mutatott nekünk, és rengeteg olyan dolgot tanított nekünk, amiből viszont tényleg egy jó felnőtt életpálya és életmodell kijött. És büszke magára, amikor tévében látja, énekelni, hallja? Iszonyúan, sőt egy olyan dolgot is érzek néha rajta egyébként, amit nagyon-nagyon nem szeretek, és próbálom mindig ilyen kedvesen lebeszélni róla, hogy azt látom időnként, mint hogyha zavarba lenne a közelségemtől. Vagy amikor néha találkozunk, akkor egy picikét a sok tévészereplés, meg a sok, egy picit így... Ja, értem, hogy már úgy tekint magára, mint a dobozból egy emberre. Igen, és nagyon mondanom kell neki, hogy érzem, hogy egy kicsit így viselkedik, hogy megjött. Mert maga a híres ember. Igen, megjött a híres ember. És a bátyával nem ilyen?
Hát nyilván a Gabinak kevésbé volt fontos egyébként ilyen szempontból a rivalda. Tehát, hogy ez én voltam, Sándor, én voltam ez az exhibicionista, akinek látszania kell, mert ha nem látszom, akkor megtűnik a téridő kontinum, ez én voltam. A bátyám sokkal inkább Téridő kontinum, így mondja? Hát most egy visszajövőbe Jó, hasonlattal. Egy pillanat, így egy visszajövőbe hasonlattal. Tehát, hogy a bátyám sokkal inkább visszahúzódó, sokkal inkább befelé forduló ember, és mi valószínűleg pont ezért is egészítjük ki egymást. A húgom meg tapasztalta, hogy ő nem tehetséges se a zenében, se a festészetben, úgyhogy belőle nagy alkotó nem lesz, és azt mondta, hogy már, és ő benne meg jött egy ilyen nagy akarás, hogy na és én is megmutatom, és ő benne meg lett egy fantasztikus jogászdoktor. Uh-huh. Akkor egyikük sem csúszott félre, lehet azt mondani. Na, de legközelebb hívja be a húgomat, ő tanult. Általában véve zenészeknél szoktam azt megkérdezni, talán nem is megkérdőjelezni, hogy miért gondolják, hogy van bennük, vagy volt bennük annyi erő, annyi tehetség, mi igazolja azt vissza, hogy minden áron ezt az egyszerűbb utat választják. Ahelyett, hogy amellett, hogy valaki mondjuk inkább kedvtelésből zenét ír, énekel, stb., mellette megtanul egy szakmát. Maga választ adott a tekintetben, hogy gyűlölt tanulni, viszont érezte ezt az ellenállhatatlan tehetséget. Igen, csak azért firtatom ezt. Illetve egy jövő szakmát tanultam meg, amit akkor még iskolában nem tanítottak. Ma már szerintem mi volt ez? Hát ez a közösségi média marketing. Ja, jó, hát ezt így megideologizálni, hogy 20 évvel ezelőtt maga már rálátott arra, ami akkor még nem is létezett. Nem tettek, hogy ilyen intuícióm volt, hogy fölösleges iskolapadba ülnöm, mert ott azt nem fogják tanítani, amiből később megélek. Jelentkezzenek azok, akik ezt elhiszik. Nagyon kevesen lesznek, egy közben meg tudom őket számolni. Ez lehet, hogy így van, de én tényleg így gondoltam egyébként, hogy én amikor láttam, hogy a zenészség az egy bizonytalan pálya, akkor én azonnal próbáltam az üzleti élet felé fordulni, és valamit is kerestem, és sok dologban megpróbálkoztam, hogy óvatosan, de azt gondolom, hogy ez volt az én pályám. Ösztönös tehetségnek mondja magát? Sok tekintetben igen, vagy talán inkább mondanám magamat túlélőnek. Az nem ugyanaz. Nagyon nem ugyanaz. De. A túlélés létrehozza, vagy kicsiholja, vagy kifeszíti az emberből a késztetést arra, hogy valami következőben nyúljon? Szerintem, amikor az ember igazán éles helyzetben van, olyankor működnek jól az ösztönök. Nagyon-nagyon sok ilyen lentet megéltem én, és szerintem olyankor nagyon éles az ember, olyankor jön a túlélési ösztön, olyankor pörög az agy, hogy mit kell kitalálni, és én általában ilyen egy-egy napos depressziós vagyok. Tehát egy napra el tudom hagyni magam, és azt mondom, hogy mindennek vége, és utána másnap megrázom magam, és azt mondom, hogy na, kaszafiam, szedd össze magad, szépen rázd meg magad, és akkor most csináljál valamit. Gyakran vannak ilyen egynapos depressziói? Sokszor volt életemben. Tehát amikor azt éreztem, hogy nem megy, de nekem ezek nagyon kellenek. Tehát én az a fajta fiú vagyok, hogy levisz így az örvény, leérek lentre, és amikor tapasztalom, hogy hát most lenn vagyok, akkor szépen kirúgom magam, és akkor megyünk fel. De ehhez önnek nem kell segítség? Nem kellett. Tehát én elég őszinte és önmarcangoló viszonyban vagyok magammal. Tehát ezeket én így lemecselem magammal, hogy most mi legyen. Nyilván... Vannak kétsége is magával kapcsolatban? Biztos, hogy rengeteg, persze. Például? Én alapvetően ezért nyilván ez a fajta, főleg mondjuk a 10 évvel ezelőtt sugárzott, túlzott magabiztossággal kommunikáló énem, szerintem ez nyilvánvaló egy jó emberismerő számára, hogy ez alapvetően bizonytalanságból fakad. Hogy elég jó vagyok-e? Hogy a beszédhibámmal mit keresek képernyőn, hogy az erős alsó állkapcsommal egyáltalán mit keresek bárhol. Mivel? Hát ezzel a fajta erős állkapocsal, ami nekem adatott, amiből rengeteg gúnytárgya volt, hogyha ezzel nem találkozott, majd küldök át néhányat. De valamivel találkoztam, csak elfelejtettem, mert én nem láttam ezt a jellemzőnek. Hát vannak szép emberek, meg csúnyák, vannak elfogadhatók, meg elfogadhatók. Akit a kamera elfogadja, azzal együtt is, hogy olyan, amilyen. Igen, de hogy azt mondom, hogy ez rengeteg bizonytalanság. Tehát én azért nekem az énekesi pályám is úgy kezdődött, hogy az első énektanárom azt mondta, hogy kedves Tibor, foglalkozzunk ezzel, amíg nem gondoljuk, hogy az energia jobb lenne másra. Ez abból adódott, ahogy kinézett? Nem, hanem abból, hogy próbált énekelni, megtanítani ilyen erős csontozatú embereket, és azoknál soha nem sikerült megtanítani a technikát, és azt mondta, hogy kedves Tibor, foglalkozzunk ezzel addig, amíg nem gondoljuk, hogy az energia jobb lenne másra. Ez volt az első... ez visszafogja az embert, hogyha ilyen erős az állkapcsa? Nehezebb nyilván azt a pozíciós éneklést megcsinálni, és én az első énekórámon ezt kaptam meg, én így ekkor költöztem föl Pestre, tehát és akkor indult a karrier. És a fal mellett kullogtam. A külseje is adott okot ilyenfajta kétségekre? Én ugye főleg azért, mert amikor a Krisztál indult, akkor mi a bátyámmal együtt, mi iszonyatosan meghíztunk. Hát amikor 117 kiló voltam, azt hiszem, csúcsformámban. És ez is a gyerekkor, tehát hogy mi abban éltük meg a sikert, hogy mi megettük.
Tehát amikor rendeltünk egy adag ételt vacsorára, akkor nem egy adag ételt rendeltünk, hanem mindketten hármat, és büszkék voltunk és boldogok, hogy megtehetjük. És megettük a sikert szó szerint. És onnan pokoli út volt egyébként a fogyás, de azt mondom, hogy ha egyszer egy kövér ember és mindennek igazából megoldását abban látja, hogy hogyha lefogy, akkor minden megoldódik. Most is éppen egy ilyen spirálba vagyok egyébként, hogy jöttem, mondtam most önnek. Kövér? Nem, most úton, tehát most egy ilyen karantén hájat dobok le, de hogy most például egy 8 kilós fogyás már mögöttem van, és még előttem van 10 kiló. De hogy hányadszor csinálja ezt? Nem is tudom. Tehát könyvet tudnék írni róla, csak ne kelljen többször. És ebből biztos, hogy rengeteg kompenzálás, meg bizonytalanság jön. Tehát alapvetően úgy határozza meg magát, hogy inkább egy bizonytalan ember, vagy az volt. Rengeteg komplexus kell ahhoz, amikor az ember ennyire túltolja magát. Ez olyan, hogy az igazán erős ember az sose az, aki éppen egy székkel hadonászik egy teraszon 2 rozéfröccs után, hanem mindig az, aki a sarokban áll, és egy szó se szól. Tehát, hogy ebben a nyugodt erőben hiszek, és szerintem egyébként ez bennem is eljött, és ebben tényleg nagyon-nagyon fontos volt nekem az, hogy az életem átrendeződjön egy másik kis lény szolgálatába, és már nem azt gondolom, hogy a legfontosabb dolog ma az, hogy én most mit érek el, és hogy hol van a like, és hol van a nem like, hanem például az, hogy mit fog rólam gondolni 5-10-20 év vagy a halálom után a gyerekem. Na akkor itt tartunk egy pici reklámszünetet, ez összesen 10 másodperc, és folytatjuk, jó? Váratlan meglepetés. Igazi Omnia pillanatok alumínium kávé kapszulába zárva. Fedezd fel a Dow Egberts Omnia Nespresso gépekhez készült újdonságait. Akkor folytatjuk Kassa Tibivel, és Norbert? Vagy mi a keresztneve? Milyen Norbert? A fogyás miatt? Nem. Roland. Kassa Tibor Norbert. Kassa Tibor Rolanddal, bocsánat. Igen, elfelejtettem. De még tetszett volna, hogyha úgy hívatja magát, hogy Kassa Tibor Roland. Az olyan elegánsabb, mint pusztán csak Kassa Tibi. Na most a pályafutásom mellett még kérje rajtam számon a második keresztnevet. Ezt mire hívják? Az olyan elegáns lett volna. De nem Norbert, Roland. Jó van, akkor Roland, nem mindegy. Ja, nem értettem, hogy miért mondja a Norbertet már meg. Igen, úgy látszik a fogyásról volt szó, és a tudatalatti működésben lépett. A televíziós pályának teljesen vége? Nem. Volt most egy 1,5 év, amikor nem nagyon csöngött a telefon. Ezt most nehéz volt hova tennem, hogy mi történt. És ilyenkor megkérdezi? Abszolút. És mit mondtak? Mondták, hogy gondolkodnak bennem, de most éppen nincsen hozzám olyan feladat, amit rám osztanának. És ezt elhitte? Mivel most találtak valamit, amit rám fognak osztani, ezért el. Uh-huh. De megszenvedte? A hiányt, hogy 1,5 évig nem csöng a telefon a tévétől? Ezzel a Covid cirkusszal együtt volt ez rossz, mert ez a Covid helyzet, ez alapvetően zárójelbe tett mindent, ami az én életemben fontos volt. Tehát a zenét, a színpadot, a televíziót, a fotózást, a bármilyen emberek közé menés, tehát hogy ebbe a fajta ilyen szükségtelenség érzésbe annyira beleszürkültem, hogy szépen lassan éreztem, hogy fakulok. És hogy ez nem lesz jó, mert nagyon nehéz lesz belőle visszajönni. Hogy tartja a kondícióban magát? Úgy értem, hogy verbális vagy szellemi kondícióban. Egyébként a közösségi médiából is, ha már verbális kondícióról beszélünk, a közösségi médiából is eltűntem. Olyat változott a világ, hogy egyszerűen ma képtelenek az emberek a közösségi média térben kultúráltan beszélgetni egy tál almáról sem. De most az a baj ezzel, hogy szitokszavakat használnak, meg pillanatok alatt minősítésekbe esnek át? A nagypofájúság lett a tőke, és a veszélyérzet nélküliség lett a tőke, a másik kioktatása, megtámadása, másiknál nagyobb igazmondás, ez lett a tőke, és ez azért is húzottam hátra, ez engem nem érdekel. Hogy jutottunk ide? Mi erre a megfejtése? A következmény nélküliség. Tehát ezt elmondtam, hogy ha csak mindenki képzelje el, hogy van egy világ, a normál világunk mellett létezik ez a digitális világ, ahol persze már vannak szabályok, de technikailag még minden lehet. Majdhogy nem minden. Ez a következmény nélküliség meg szépen így leszivárgott, az emberek megértették, és először csak annyit írtak, hogy de hülye vagy. Aztán ennek nem lett semmi következmény. Aztán írtak durvábbat, még durvábbat, és már ott tartunk, hogy egyébként egy ilyen halálos fenyegetés bepötyögni, az most nem egy ilyen izgi dolog. Tehát ez mindannyian kaptunk, már én is kaptam. De ez önmagában véve nem adódik abból, hogy szabadságban, és a szabadságban akár az is belefér, hogy valaki vállalhatatlanul véleményezzen. Sándor, nem?
Én azt gondolom, hogy ezért a következő... Hogy lehetne ezt akkor korlátozni? Mi erre a maga válasza? Szerintem ezt nem gondolták át a digitális világunk teremtői, amikor ez a dolog. Szerintem ez túlnőtt rajtuk. Tehát az történt, hogy ők gondoltak valamit, hogy ebből mi lesz. És az emberi intellektusra nem lehet alapozni? Hát mégiscsak az ember azt gondolja, hogy az embert valamiféle önkorlátozás is jellemzi. Hát nyilván ez kulturáltság kérdése is, de hát azért ebben lehet reménykedni, nem? Mert egyébként annyira szabályozni egy teret, egy világot, egy életet nem lehet, hogy mindenben a szabályok mentén rendezzük be, hát, vagy igen? Ez most egy markáns és olyan mondat lesz tőlem, amit nyugodtan idézhet, hogyha esetleg szeretne hangzatos címet adni, Sándor, hogy bármennyire is nagy haszonélvezője voltam ennek a közösségi média bulinak, és remekül szórakoztam, de a mai eszemmel azt mondom, hogy ezt nem szabadott volna feltalálni. Tényleg? Ennyire drasztikus? Ne legyen igazam. Tehát én ebbe látok egy olyan jövőképet, hogy ez hogyan alakítja át a társadalmat, hogyan alakítja át a fiataloknak az egymáshoz fűződő viszonyát, akár hogyan alakítja át az, hogy hogyan szigetelődnek el egymástól az emberek, hogy hogyan mérgesedik el a hangnem. Ezzel a hangnemmel az utcán nem találkozik, ez csak a digitális térben találkozik. Én megmondom őszintén, hogy szerintem... De találkozom az utcán is. Hát hogy ne találkozna az ember? Sokkal kevésbé, Sándor. Persze, mert ott arccal meg alakkal kell vállalni, itt pedig arctalanul és alaktalanul. De azért az ember mindig ahhoz gyűjt érveket, amit éppen alátámasztani akar. Ez régi meggyőződésem. Ha meg onnan közelítünk, hogy mi mindent oldott meg az internet, mi mindent hozott közel... Az internet. Az internet és a közösségi média, nem? Hát annak meg felbecsülhetetlen, ha onnan közelítünk a jelentősége. Nézze, tehát én azt gondolom, hogy én addig fogom használni a közösségi médiát, amíg ez a dolog élhető lesz. Én nagyon, nagyon aggódom a jövőképétől egyébként, hogy ebből mi lesz, és megmondom őszintén, hogy abszolút egy nem titkolt vágyam egyébként, hogy egy ilyen 10-15 évvel ezelőtti valami kis egysoros kijelzős telefonja lesz a feleségemnek, meg nekem, és nem lesz okos telefonunk. Hogy visszamennek a Nokiába? Én nagyon-nagyon boldogam. A Nokia korszakban? Tehát szerintem már miért is, hogy ne legyen? Nem kell ennyi, tehát egyszerűen nem kell ennyi inger, nem kell ennyi impulzus, tehát hogy egyszerűen annyira oldódik fel az ember ebben az óriási digitális zajban, hogy érzem én is magamon. Nem véletlenül... De azt gondolja, hogy a gyerek életéből ezeket ki tudja kapcsolni? Nem tudom, és gondolom, hogy ezt erőszakosan nem is lehet, ezt nem is mi fogjuk eldönteni, hanem majd a gyerek. Én azt gondolom, hogy ez a digitális zaj, és ez az elképesztő acsarkodás, ami ebben a digitális térben zajlik, és nem gondolom, hogy itt most valakinek be kell jönni igazat tenni, azt sem tudom, hogy lehet ebben igazat tenni, de abban egészen biztos vagyok, hogy nem jó. Nagyon megküldték magát sokszor, azért fáj ennyire ez? Nem. A szubjektivitástól függetlenül? Nem. Én elég jól bírom, tehát engem meg is lehet küldeni. Tehát nekem akkora gondom ezzel nincsen, sőt, nem kell engem félteni, tehát van nekem magamhoz kellő nagy szám, és akkor, hogyha engem így megküldenek, akkor én visszaküldök. Tehát volt erre számtalan. Gyakran érték ilyenfajta minősítések? Hát nézze, tehát hogy olyan portál, tehát hogy mondjuk egy ilyen anyagnál is, ez most éppen nem feltételezem, hogy ez egy rossz szándékú anyag volt, amivel kezdtük az interjúnkat, hogy én egyébként milyen osztalékokat vettem föl, és mi történik velem, de nem jutnak el odaig, hogy felhívjanak. Hogy megkérdezzék, hogy és mi áll ennek a hátterében, és mi újság, hanem ír valaki egy cikket, hisz az új is izgalmasabb, mint a valóság. Olyan jó újságíró, hogy ne hív föl, ne kérdezz meg, hogy mit csinál. Majd te megírod, tehát te is jobban tudod, mi a valóság, mint ő. Nagyon sokszor támadtak. De ez egy másik probléma. Ez egy újságíró, egy újságírás problémája. De hogy ilyen Dávid Góliátban én ezeknek fölálltam, tehát hogy nem kell engem félteni. Nem, látok egy folyamatot, ami marhára nem tetszik. És nem tudom, mire a megoldás, és az a nagyobb baj, a kisebb baj, én nem tudom, mire a megoldás. A nagyobb baj szerintem az, hogy maguk az alkotók is a dolog volumene miatt futnak utána. És ezt a volumenet... Ezen kitért mi az, hogy alkotók futnak a volumen miatt? Például a Facebooknak az alkotói is futnak a megoldás után, és egy nagy problémával állunk szemben, és innentől szerintem széttárja mindenki a kezét, és itt jön vissza a már általunk emlegetett algoritmus, hogy ilyen mennyiségű ember nem tud lekezelni. Már hogy olyan mennyiségű ember vesz részt most már a térben, hogy nem lehet egész egyszerűen kezelni. Ezt már csak komputerek, ezt már csak algoritmusok tudják lekezelni, hiszen olyan mennyiségű ember kéne, hogy ezt folyamatosan valós időben koordinálja ezt ennyi embernek a kommunikációt. Hát az álhírekre már azért kitaláltak valamit, lehet, hogy ezt majd kiterjesztőleg is lehet használni, vagy működésbe léptetni, nem? Lehet, hogy így lesz. Én nagyon-nagyon remélem, hogy... Szóval ezért mondja, hogy egyre rosszabbak az influencerek és a felhasználók, meg hogy hány ingere van az influencer kifejezéstől, mert hogy tényleg bárkiből lehet influencer, és
erre mondjuk kicsit sokan jöttek rá, tehát valójában ezzel való visszaérés is azért nagyon jellemző. Hát ez ma már ugye egy karrier, tehát ez ma már egy karriermodell. 12-3 éves kislányt, ha megkérdez, hogy mi szeretne lenni, akkor simán bemondja, hogy influencer, és azt gondolom, hogy ez egészen biztosan nem jó. Szerintem alapvetően maga az, hogy valaki hatással van egy követőbázisra, annak kell egy nagyon-nagyon nagyfokú hitelesség, önazonosság. Mégiscsak valami olyan ösztönösség, amitől a tömeg azt mondja, hogy én ebben egy követendő példát látok ebben az emberben is. És nem csak azért, mert nem tudom, hanem mert ő jó fej, vagy nem tudom, vagy pont úgy öltözik, de magában akkor mit látták? Most földobta nagyon magasra a labdát. Mi volt magában a követendő, amiért ennyi mindenki magára bukott? Azt gondolom, hogy azért csak láttak valami olyan fajta önazonos, humoros, kedélyes, jókedélyű embert, akivel tudtak azonosulni. Én nem gondolom, Sándor, senki nincsen odaláncolva egy ilyen 1 milliós Facebook oldalhoz. Azt állítja egy interjúban, hogy nem ért a politikához. Megfigyelésem szerint, amit nem kis mintán végeztem el, leginkább a gyáva emberek szokták azt mondani, nem értenek a politikához, mert akkor kikerülhetik azt, hogy állást foglaljanak, mintha érteni kéne a politikához. Tényleg azt gondolom, hogy ha valamiből érdemes kimaradni, akkor ebből nekem tökre érdemes kimaradni. Tehát ezt annyian csinálják. Maga, aki mindenben véleményt osztott, mindenben véleményt mondott, pont ebben nem, ennek valami okának kell lenni. Ez nem pusztán az érdektelenség. Hogy nem rajongok azért, hogy nem fürdőzök a politika harcos habjaiban, nem érdekel. Hát ez határozza meg az életünket. Nem, azt gondolom, hogy annyira érdekel, hogy nyilván látom, tájékozott vagyok, de azért nem foglalok állást, mert ebben az iszonyatosan... De olvassa az újságokat azért? Persze, tehát, hogy azért érdekli? Nyilván tájékozott vagyok, de egy olyan polarizált világban, ahol az emberek egymás torkának mennek attól, hogy te oltottál, nem oltottál, melyik oltás, te miért nem azt kaptad, te azt kaptad. Egyszerűen... Hát de ebben pont ön lehetne sok szempontból az igazodási pont. Ugyan. Hát, hogy ön elmondja, hogy miért fontos az, hogy oltasson az ember. 1 millió követővel, vagy 1 millió 80 000 ráadásul, ha jól olvastam tegnap, 1 millió 80 000 követővel az ember megváltoztathatja az emberek véleményét. Én ebben már rég nem hiszek. Nem? Én ebben már rég nem hiszek. És legyen ez labírozás, lehet ez gyávaság. Én ebben nem akarok részt venni. Én egyik oldalnak se szeretnék a rugópárnája lenni. Egyik oldal se jön acsarkodni, mikor a másik felé hajlik véletlen valami. De ez nem elhatározás kérdése, Tibor. Szerintem ez vérmérséklet, és ha olvassa, akkor azt nehezen tudja nekem eladni, hogy ez magát nem érinti meg. Nem akar ebben állást foglalni, jobb kimaradni belőle. Mind a két oldalon látok dolgokat, ami nem tetszik. Hát ez természetes, de az ember mégiscsak soha vegytiszta igazság nincs. Bele lehetne ebbe menni. Én azt az álláspontot választottam, hogy én ezzel nem foglalkozok. Az én oldalaim, vagy az én felületeim szórakoztató oldalak, én nem kívánok ilyen világ megváltó lenni, nem is állítom egyébként, ebben nagyon-nagyon ügyesek és okosabbak vannak nálam, csinálják ők. Mm. Mi a képzete a világról? Tehát mi a világképe? Ha meg kéne határozni, hogy mi az, amiben ma él, azt hogyan fogalmazná meg? Én azt gondolom, hogy egy nagyon furcsa világban élünk, és egyébként nagyon-nagyon gyorsan változik, szerintem ijesztően gyorsan, egyébként, ha már itt tartunk, és egy olyan világban élünk, ahol bizonyos dolgokat lehet mondani, lehet bántani a soványat, de nem szabad bántani a kövéret. Ahol... Ez most szó szerint értsem? Abszolút. Azt mondja, engem nem nagyon kövéreztek, amikor kövér voltam. A feleségemet olyan elánnal és olyan összekacsintással csontkollekciózzák, hogy ez teljesen természetes lenne. Tehát nekem nagyon aggaszt egy csomó dolog, ami ebben a rendkívül álságos mostani beszédkultúrából fakad. Nagyon-nagyon aggasztónak tartom, hogy tényleg az van, hogyha valaki, tehát mondhatsz bármit, ami ennek megfelel. Tehát amúgy bármit mondhatsz, hát a politikai korrektségnek? Alapvetően igen. Tehát, hogy és ezen belül már van egy ilyen, mert megvan egy ilyen, tehát én mindig azt szoktam mondani, hogy ha annyi állatvédő lenne, ahány állatvédőnek mutatja magát, akkor nem szabad, hogy legyenek menhelyek, hogyha annyi adakozó ember lenne, amennyi tetszelegés megosztásokkal, adakozás színlel, akkor nem szabad, hogy legyen, nem tudom, éhező vagy rászoruló gyerek, és mehetnénk ezen így végig. Tehát álságos lett a világ, ezzel azt mondja? Én azt gondolom, hogy egy nagyon, nagyon álságos, nagyon képmutató, nagyon álszent
irány van, és ebben nagyon nagy szerepe van a közösségi médiának, és annak, hogy van egy kép, amit mutatunk magunkról, meg van egy kép, ami önmagunk vagyunk. Az érthetetlen számomra, aki ekkora felületen rendelkezik, és azt mondja, hogy ezt tudomásul kell venni, ez nekem egy ölemondás. Hát azt mondta most, hogy ennek ellenére, hogy magának van 1 millió hódolója, vagy nem tudom én követője, nevezzük inkább így, ennek ellenére ezeket úgy feladja. Tehát tudomásul vesz, hogy a világ ilyen lett. Hát miért nem befolyásolja, ha egyszer ilyen befolyásolási erővel bír? Én nem gondolom már azt, hogy attól, hogy van egy 1 milliós követőbázisom, attól én alakítok bármit is. Én azt gondolom, hogy ez egy... És ha azt mondom, hogy hibásan gondolja, akkor ad ennek némi esélyt? Elfogadom. Akkor erre csak lehet, hogy azt tudom mondani, hogy azt az időt, amit azzal a szorongással... Mert miért építette akkor ezt föl? Hát akkor nem marad más hátra, mint amire az újságíró gyanakszik, a pénzért, hogy akkor ebből minél több jövedelme legyen. De azért lehetett volna ezt másra is használni, pontosabban párhuzamosan a kettőt együtt, nem? Én nem gondolom, hogy a kettő kizárja egymást. Igen. Beszéltem én sok értelmes dologról az oldalamon, az egy más kérdés, hogy én már nem gondolom egyébként, hogy meg akarom váltani a világot, vagy mást mondok akkor, ha ez így közelebb visz minket az igazsághoz, hogy mondjuk azt, amit a sarkos témák, meg az ilyen háborúzások kivédésére szánok időt, azt inkább töltöm a gyerekemmel labdázgatva a kertbe. Nem érdekel már. Ugyan nem tudom, hogy kire testálj ezt a dolgot, de rendben van, elfogadom. Tehát azt mondja Sándor, ha én nem oldom meg, nem oldja meg senki? Nem, ez a másik véglet. Én valahol a kettő között próbáltam volna billenteni, de nem hagyja magát átbillenteni, hagyom akkor ebben a hitében. Mi az, ami foglalkoztatja mondjuk az üzletépítésen és az influencerkedésen kívül, vagy ha nem ezekkel foglalkozik? A jövő. Tehát, hogy most nyilván apaként a jövő az, ami nekem az első. Nekünk az volt a reményünk, hogy a kislányom ilyen kétlaki életre át tudunk állni, és a kislányom az mondjuk majd az óvodát, nem tudom, hogy Tájföldön kezdi egy ilyen angol nyelvű oviba. Ja, hogy 2 székhelyük lesz, Budapest és Tájföld? Igen, mert például baromira bennem van, hogy se pro, se kontra nem akarom, tehát se pozitív értelemben, se negatív értelemben nem akarom azt, hogy őt érje megkülönböztetés azért, mert ő a Kaszalóra Bella. Nem azt szeretném, hogy ő egy ilyen kis cofos. Ebből adódóan úgy érzi, hogy érné megkülönböztetés? Akár pozitív, akár negatív irányban? Egészen biztosan. Persze. Vagy maga olyan tényező az országban, hogy ehhez már tehát mindenki viszonyul valahogy? Nem, talán inkább a figyelem. Tehát azt gondolom, hogy az a figyelem, hogy akkor ő az. Tehát azt sem akarom, hogy azt érezze, hogy őt most ilyen selyempárnán hordozzák azért, mert azt sem szeretném, hogyha ezért bántanák. Tehát én tök örülnék annak, hogyha tudnék neki adni egy olyan indulást, amiben ő egyszerűen csak a saját jogán létezik. Úgyhogy nekem ez egy nagy küldetés. Akkor ki is fognak költözni fél évekre, vagy hogy lesz ez? Ha meg tudjuk tenni, akkor igen, tehát az álom. Ezért 15 évvel ezelőtt... Meg tudják tenni, anyagiak. Hát, tudom olvasni, Sándor, rengeteg pénzem van. Egy évben 105 milliót keresni, akkor... Én imádom, hogyha így fog bevonulni a történelembe, de hogy... Én aztán, ha valaki tőlem a legtávolabb áll ennek a, firtatása, de hát ha egyszer ez a hír, akkor ragaszkodom hozzá. Tudja, Sándor, van ez a Covid ügy, és Tájföld az nagyon csúnyán lezárta a határait, tehát oda most egyelőre nem nagyon utazgat az ember, vagy olyan karanténnal, hogy az egy kisgyerekkel az. Miért csípődött be pont Tájföld? Mert már legénykorában is szeretett oda járni, meg időszakokat ott történni. A legénykoromban egész más, nem. De hogy finoman erre céloztam. Nem, igazából az történt, hogy bármennyire is furcsa, hogy nyilván nem a masszás happy finish volt az, ami vonzott Tájföldben is, és büszkén vállalom, ha ez szégyen. A feleség kedvéért mondja. Sándor, ezt most itt őszintén, vakuljak, meg nem látok, nem, de hogy teljesen őszintén mondom, hogy lehet, hogy én balek vagyok, én nekem Tájföldön sosem voltam olyan masszás szalomban, kínáltak volna happy finish-t. Ezt itt most vállalom. Szakadjon rám a stúdió. Hát az ne szakadjon rá. Most építettük föl, de... Sándor mondja, hogy balek vagyok. Én meg naív vagyok, jó? Mondja, hogy balek vagyok, és tényleg azt mondom, a kultúra, az ízek, az illatok, valahogy én ott megtaláltam. Mesélne a tájföldi kultúráról? Valamit. Hát tudja, ugye hát a pingpong show, ugye? Nem, alapvetően valahogy van egy olyan rezgés ott, amiben én nagyon megtaláltam magamat, és azt érzem, hogy ott így minden jó, és pont szerintem egy picit ez a természet közelebbi lét, hogy ott tényleg egy rossz kis rövidgatjában, egy atléta pólóban, meg egy szakadt papusban is azt érzi az ember, hogy az övé a világ, amit itthon abszolút nem érez. De az ismertségéből adódik itthon, hogy ezt nem érzi, vagy pedig egyszer az itthoni eldurvult helyzet miatt? Nagyon, akár amiatt is, akár amiatt, hogy egyszerűen kint még tényleg az van, hogy egy tányér is mindig van,
amikor épp az ember ott éhes, ott robózgatva. Tehát, hogy valahogy nincsenek ezek a nagy szükségletek, ezek a nagy autó, nagy izé. De miért nagy... nem megy falura lakni? Itt Magyarországon is. Hát én elmegyek falura. Ezt a kis közösségi szellemet ott is felfedezhetni. Abszolút. Sándor majd onnan behordja a gyerekemet iskolába, és akkor vállalja. De vannak olyan falvak, amelyek közelében egyébként meglehetősen nívós oktatási intézmények vannak. Én ezt Sándor, konkrétan is tudom elfogadom a tanácsot, azért engem az életem alapvetően sok értelemben azért még Pesthez kötött, ezt nem tudom megtenni, úgyhogy egyelőre nekünk ez most még nem megoldás, de mondom, alapvetően ez egy vágyunk, ami vélhetően nem fog most megvalósulni. Mármint, hogy a Covid miatt legalábbis biztosan tolódik, igen. És mi a véleménye a pejoratív felhanggal kezelt celebekről, illetve celebségről? Maga végül is egy celeb, ugye? Lehet mondani, vagy nem? Nem oda számítja magát? Én azt gondolom, hogy az átlag ember, ahogy ezt használja, az általában inkább használja a teljesítmény nélküli ismert emberre. Én azért azt gondolom, hogy zeneszerzőként tettem le dolgokat az asztalra, azt gondolom, hogy képernyősként is a lehető legjobbat próbáltam adni magamból. Az élet nagyon sok területén foglalkoztam, amit az emberek láttak, vagy amit éppen nem láttak. Magát akkor hogy határozná meg? Ki Kassa Tibi? Akkor azt gondolom, hogy egy olyan szórakoztató, egy olyan entertainer srác, aki nagyon sok területből próbálta összekovácsolni azt, amit ő komplexnek találta az életet. És ebben volt zene, ebben volt egy kis tévé, ebben volt egy kis közösségi média. És ebből csinált egy kis divatfotózás, és ebből csinált egy ilyen kis színes egészet, és jól érezte magát a bőrében. Hát köszönöm, hogy eljött. Érdekes volt közelről látni. Ma este Kassa Tibor volt a vendégünk, akit igyekeztem én magam közelebbről megismerni, bár a lényegről, vagy legalábbis számomra a lényegről elfeledkeztem, tudja, azért is hívtam, hogy majd itt jól megtanít engem, hogy kell ezt az egész közösségi médiát kezelni, hogyan kell gyűjteni lájkokat és nem tudom én, feliratkozókat, de erről gyakorlatilag semmit nem beszéltünk. És itt voltam, kihasználhatta volna ezt az értékes időt. Ingyen, itt volt. És ingyen, tanítottam volna magának stratégiát, legközelebb. Na jó van, köszönöm szépen. Köszönöm. Mielőtt elköszönök, többen kérdezik, hogy miért vannak ilyen különböző karakterek az első hetekben a műsorban. Most pont azért, hogy együtt önök és én valahogy kiválasszuk, hogy merre felé menjen majd ez a műsor. Tehát azért próbálunk meg minél többfajta karaktert felvonultatni, hogy aztán abból a főcsapás irányt majd közösen belőjük. Jövünk jövő héten csütörtökön is, viszlát. Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a kapszulás Dauegberts Omnia kávé.